Döntött a kormány, megadóztatják a szegény embereket, akik nem keresnek legalább 200 000 forintot, itt 6%-át teszi ez a kormány, amivel a fejlesztett megszokhatnák. Csak télen is fűtött parkokat hoznának létre. Egyéb hírei. Egy róka megevett 4 államkötvényt, amit kiszart egy kiló alatt. Jó napot kívánok! Nem tudom mi az. Jó napot! Ekkora olcsó parfümöt használsz, nagyon kell! Hagyjad már! Nem kell ez, ő egy szegény ember. Köszönöm, uram! Jó, van esetleg egy italt, vagy egy pizzát hozhatunk? Pizzit! Már tudom, milyen ez íze. Nekem elég lesz egy parizeres zsömle. Parizer? Gyerekkoromban hallottam utána ezt a szót, hogy parizer. Ilyeneket esznek. Semmit nem eszünk. Értem. Bazzeg, amikor én csóró voltam, akkor is Wellingtonnal indítottam a napot. Adjuk, már kis ting. Nem reggel. Nem tudom, De ez jött egy faszi, aki bekíséri magát a stúdióba. Beszélgettünk, nevetgélünk, elmondja milyen hobbijai vannak. Mindegy, csak ezt meg valahogy viccesen elő. Sok siker. Kérdezi a pasi, mennyibe kerül? 62 millió. Erre a faszi, nincs rá pénze. Akkor mi a kurva anyádért létezel? De az eszem, komolyan, akinek nincs 62 millió készpénzben, az alig is él. képzelj el, hogy vannak olyan emberek, akik albérletben élnek. Jézusom, Marika, ne folytassa be, hány következő vendégünk pont ilyen lesz. Tartogassuk a vicceket akkorra, ne rontsuk most el a hangulatot. Kicsit zavarban vagyok. Mondja, jól van? Ez a sok lámpa. Mondja, mennyi önöknél havonta a rezsi? Valószínűleg több, mint a fizetése. Köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Érdekesnek találjuk a maga életformáját. Tudna egy kicsit mesélni magáról? Én csak dolgozok reggeltől estig, és várom, hogy este lefeküdhessek. Mint a börtönben. Na jó, szóval. Ön ugyebár egy csóró ember. Érdekelne minket, hogy mennyit keres és milyen kiadásai vannak havonta. Ne legyen szégyellős. Jó. Számot tartom. Csak bátran. Tőzsdőzze vizsgákat. Itt a múlt havi kiadásom. 186 a fizó. És csak a gáz 196 000. És akkor a maga fajtája miből vesz ékszereket? Ugye maga is tudja, hogy ez kizárt, hiszen akkor nem lenne fennél a feje fölött. De viccelj! Én már csóró. Jogos az észrevétel. De gondolom ismerik azt a kifejezést, hogy kilakoltatás. Hát erre van megoldás, csóró. Csak adjál az egyik ingatlanát. Ki is fizetheti a tartozást. Jaj, tényleg. Amiben ki fognak rakni, az se ad enyém. Kenyeret nem tudok sokszor venni, bassz meg. Ingatlan. Ez a baj magukkal. Egy kibaszott álomvilágban léteznek, ahol minden csodálatos és csili-vili, ahol a magam Fajta, szegény ember a közröhely tárgya. Vele ellentétben. Én ezt egyszerűen nem értem.
Pedig nem tartom magamat egy hülye embernek. Adja el az egyik autóját, és mindenre jön. Ó, Istenem, maga annyira gyász. Van egy Golf 2-esem a szervizben. De mivel a javítatás a fizetésem 6-szorosa, egy kicsit lemondok. Muszáj jöttem ide, és gondolom tudja mi ez. Ahhoz képest, hogy csóró, elég jól megy a sorra, tudod egy buszt venni. Jézusom, és még mindig tud lejjebb menni, te jó ég. Maguk nem néznek lefele, csak a felső 10 000-rel foglalkoznak. Maguk köblenek mindenhonnan, a médiából, az Instagramon, a TikTokon, amikor meg jön egy magamfajta, azt hiszik, egy idegen lény vagyok. Tehát akkor ezt tisztázhatjuk, hogy maga egy emberi Bassz lény. meg, jó reggelt! Ugyanúgy szarok. Ugyanúgy szarok. Ugyanúgy szarok. Ugyanúgy szarok, ugyanúgy szarok, mint maga vagy az ugyanúgy szarok, ugyanúgy szarok, mint maga vagy az undorító közönsége. Fogalmuk sincs, hogy mi a valóság, Fogalmuk sincs, milyen kiszolgáltatva lenni a munkáltatónak. Azért élünk, hogy dolgozzunk. annyi az életünk értelme, hogy évi egyszer lemehessünk a Balatonra. Persze a munkáltató akkor is tudsz, mert az a kibaszott kurva gyártás nem állhat meg. Egyszerűbb, inkább megfenyegeti a munkás, hogy kibasszuk. És aki meg van félemlítve, az nem fog elmenni szabadságra, bazd meg, hanem robotol tovább és tovább. Hogy a faszom pohamonta tudja váltogatni az autóit. Befejezte? Kezd egy kicsit túl sok lenni magából, csóró. Én csak azt látom, hogy egy szegény ember irigykedik a gazdagokra. Mindenki előtt nyitva áll az ajtó. Lehetett volna gazdag ön is. Nem a Pénzről van szó. Hát akkor miről? Egész idáig erről panaszkodott. A szabadságról. hogy úgy élhessek, hogy nekem is jó legyen, ne csak másnak. Ezért kellett volna tovább tanulni. És akkor most nem ott lenne. Lett a mélyben, hanem jól fizető állása vagy vállalkozása lehetne, de maga ezt választotta. Csak ennyire volt képes. Szánalmas. Eddig a rezsi miatt siránkozott, most meg az a baja, hogy nincs szabadsága. Döntse már el. Hát elég összetett a probléma. Maga csak egy csicska, ezt jól jegyezze meg. Maga meg azt jegyezze meg, Mary, hogy előbb-utóbb el fog szakadni az a célba. Szakadni az a célba. És a nép szétfogja, és a nép szétfogja, és a nép szétfogja, baszni a nép szétfogja, baszni a kibaszott, itt fogja baszni a kibaszott tepes arcukat, itt fogja baszni a kibaszott tepes arcukat, itt fogja baszni a kibaszott, itt fogja baszni a kibaszott tepes arcukat. Takarodj dolgozni, csicska! Faszok! Maga meg takarodjon ahova, meg a fajta való! Takarodj dolgozni, csicska! Faszok! Maga meg takarodjon ahova, meg a fajta való! Magyar vagyok, én is Isten vagyok. Bassza meg veled koronavírus.